Tényleg? Nem az. Próbálom rácukolni, hogy jöjjön, de nem jön. Ne menj vissza, menj! Egyelőre még ő a főnök, úgy érted? Nem baj, fényképet. Neked te megyek ki. Szép, de jó volt. Hogy matrosra rátegyük visszafele? Pusi, feküdj mellé, bazd meg, feküdj mellé! Pusi, feküdj mellé, az Istenit neki. Hogy akad be? A fejében, a szentlélek tartja. Ennyi. Na. Így. Az volt a szerencsém, hogy a szívében akadtasztal. Ennyi nem jött el. Na szépen lassan. Nehéz volt el. Szájában van akkor. Elrágtam el. Szerintem most tudok. Új, az anyja! Ja, most Misi, ha nem fekszel mellé, megverlek. Ölelrád, Jepsi! És most szép óvatosan engedjétek vissza a másik tóba, a gyorsan. Várjál, hogy lehet, hogy valód meg kéne Se, hogy centire maximum, de hát az meg lesz vele. 35-ös hittel. Óvatosan engedjétek vissza óra. Vagy visszarakod? Nyúljál alá a hasával. Várj, van centi. Nekünk is van. Hát ez mire végigrak? Nem sokra mész. Mire végigrakom a 13 centimet, annyi szorpád meg? Várjál, itt a centi, gyors villámmérés. Még én sem. Kettő nem bírják ezt. A fosomot, kapta két szávot. Ez a rongyom, az köcsög. Csak azt tudnám, hogy hallod? Misi, csak azt tudnám, hogy